Adjon Isten, drága földieim! Szeretnék felsorolni nektek 7 olyan dolgot, amire mindenkinek szüksége van a földi élete során. Szükségünk van levegőre, szükségünk van vízre, szükségünk van ételre, szükségünk van egy otthonra, szükségünk van alvásra, szükségünk van fejlődésre, és szükségünk van szeretetre. És hadd tegyek még hozzá még egyet, szükségünk van egymásra. Mert csak együtt vagyunk képesek túlélni. És csak együtt vagyunk képesek felépíteni egy olyan új világot, amit még nem hordott hátán a föld. Tudjátok, nekem volt egy vízióm. Egy vízióm egy új világról, ahol spirituális városokban élünk. Boldogságban, békességben, szeretetben, emberségben, szabadságban, igazságban, harmóniában, egymással és a természettel együtt, és összhangban a mindenséggel. És én ezt szeretném megvalósítani. Ezen gondolkoztam nagyon sokáig, hogy hogyan tudnánk ezt megvalósítani. És ehhez nekem szükségem van mindenkire. Rátok. Igen. Mert tudom és hiszem, hogy képesek vagyunk megvalósítani. Képesek vagyunk megvalósítani bármit, amit csak akarunk. De akkor azt mindannyiunknak akarnia kell. És én azért vagyok itt most, hogy erre rávegyelek titeket. Rábeszéljelek titeket. Mert ami most megy, és amit velünk tesznek, hát, nem tudom, ti hogy vagytok vele, de nekem elegem van már belőle, nagyon. És tudjátok, amit ezek tesznek velünk, annál mi sokkal többet érdemlünk. És sokkal, de sokkal többre is vagyunk képesek. Elhiszitek ezt nekem? Az igazság, hogy ezek a vezetőinknek hazudott hamis uraságok, kész akarva, mondva csinált, mesterségesen generált problémákkal akadályozzák a fejlődésünket. Ugye a vak is látja, hogy ezek nem értünk vannak, nem velünk vannak, és nem minket szolgálnak. Idegen érdekeket szolgálnak. Szeretném, ha tudnátok, hogy én nem ellenük vagyok, mert nekik is megvan a funkciójuk. Ők azért vannak, hogy mi ébredjünk. És ők azért csinálják ezt egyre mohóbban, hogy mi egyre gyorsabban ébredjünk. Nagyon sok minden van, amit sokan tudnak, de a legtöbbetek előtt ez rejtve van. Ezért én úgy döntöttem, hogy kezembe veszem az irányítást, és mutatok egy utat. Szeretnék egy olyan utat mutatni, ami mindannyiunk számára jó.
És nem csak a csókusoknak. Tudjátok, gőzöm sincs, hogy mit csinálok. De azt viszont tudom, hogy miért. 40 000 milliárd okom van rá. És még sokkal több is. Engem 2014-ben megöltek a rendőrök egy letartóztatás során. És én ott meghaltam. És volt egy halálon túli élményem, amit én 7 évesen megálmodtam. Az volt az első profétikus álmom. És amikor ez megtörtént velem, tehát az volt, csodálatos érzés volt. Hát ne értsetek félre, egy elég brutális halál volt az enyém, ugyanis rendőrök hát letartóztatás során megöltek tulajdonképpen. De ennek így kellett lennie, mert én ezt megálmodtam. És utána én azon gondolkoztam sokat, hogy oké, megkaptam ezt a csodálatos beavatást Istentől, a Teremtőtől. Én ezt már megálmodtam előtte, szóval ennek így kellett lennie. De most mit csináljak ezzel? Hogyan tudom ezt a magam, a népem és az emberiség javára fordítani? Hogy az ő hasznukra váljék. Hogy mindenki hasznára váljék. És ugye nagyon sokat gondolkoztam én erről. És addig gondolkoztam, amíg rá nem jöttem, hogy sajnos már évszázadok óta építik ezt a rendszert, ami tönkreteszi az emberiséget és a földbolygót. Ha egyáltalán ez egy bolygó. Tudjátok, ez a rendszer, ez arra épült, hogy minket sanyargasson, rabszolgaságban tartson. Ezért arra kértem a Teremtőt, hogy segítsen nekem, mutassa nekem az utat, hogy hogyan tudnám ezt megváltoztatni. És segített, képzeljétek el. Mindig segít. Már gyerekkorom óta. Már kiskorom óta. Tudjátok, talán 1 éves lehettem, amikor néztem ki a fejemből a kisbaba ágyamba, és egyszer csak egy hang megszólalt. Fiam, te valami nagy dologra születtél. Én meg így, hát ez meg micsoda? Hát ez nem én voltam. És ez a hang, ez többször eljött hozzám. És csak ennyit mondott. Te valami nagy dologra születtél. Én meg egy nézem, mondom, hát ez micsoda? Hát én ezt nem csinálom, nem én csinálom. És addig mondogatta, amíg elhittem. Ez volt a szerencsém. Mert amikor ezt elhittem, igen, hát akkor utána egy másik dolog történt. Amikor a hátamra feküdtem, akkor a 3. szememnél így lefelé elkezdtem így süllyedni. És hát ez nagyon rémisztő volt, mert még kicsi voltam. Úgyhogy ez nagyon rémisztő volt számomra. És nem mertem soha végigmenni rajta, úgyhogy mindig az oldalamon kellett aludnom, vagy a hasamon. Addig, amíg olyan 6-7 éves koromban fogtam magam
egy nyári napon, és kimentem a rétre, és azt mondta, hogy na most végig megyek rajta. És lefeküdtem a hátamra, gyönyörű szép felhős ég volt, néztem a bárányfelhőket, és végigmentem rajta. És nem emlékszem, hogy mi történt, meg kiütöttem magam, csak egy nagy fehérségre emlékszem. És utána felébredtem, és ez megszűnt. És utána másik dolog jött. Elkezdtem ilyen nagyon vivid, hogy mondják ezt? Lucid dream, igen, ilyen élő álmaim voltak, mint hogyha ott lettem volna. És az álmaimban mindig repültem. És én úgy repültem, hogy így felébredtem az álmomba, és egyszer csak megláttam a szelet. És amikor megláttam a szelet, rá tudtam ugrani, és tudtam repülni, így a karjaimmal, így, mint a madár. Nagyon jó volt. Én mindig repültem, én kiskoromban nagyon-nagyon, majdnem minden este repültem. És ugye 7 évesen megkaptam az első profétikus álmomat. Ez az álmom, hogy ahol megöltek a rendőrök. Erről lehet, hogy már meséltem. Most elmondom nektek. Álmomban egy sivatagban voltam. Egy sivatagban, aminek sárga volt a homokja, és egy széles út volt, ahol az egyik oldalon ilyen sziklák voltak, de ilyen csak ilyen egy sziklatömbök voltak, ilyen nagyon nagy hatalmasak, mint egy busz, vagy egy kis busz. A másik oldalon meg egy egybefüggő szikla tömb volt. És egy ilyen nagyon széles út volt, ami körülbelül olyan 15-20 méter lehetett. És ilyen 25 éves voltam körülbelül, nem tudom, de már idősebb voltam, nem gyerek. És néztem jobbra-balra, és bal oldalon megláttam, hogy valami porzik. Ezt mondom, mi az? Nézem, és így és jött közelebb. És amikor már elég közel ért, láttam, hogy 6 fehér ló hogy is van az? Nem kengyelbe, hanem ja, amikor a lovakat bekötik a lovaskocsi elé, nem tudom, hogy azt most hogy hívják, de 6 fehér ló össze volt kötve, talán az nem a kengyel az más. 6 fehér ló össze volt kötve, és rohantak, szaladtak, vágtáztak. Én meg ott állok ezen a sziklán, ha mondom, az micsoda, de olyan életű volt minden, éreztem a szelet, az illatokat, a sivatagnak az illatát, és egyszer csak ez a 6 fehér ló, így bum, így elrohan, elvágtat előttem. És akkor látom, hogy egy vastag kötelet húznak, és a kötélen pedig egy fekete macska van. És így gondolkodás nélkül rávetettem magam a kötélre, hogy én majd megmentem a fekete macskát. A fekete macska porzott. És rávetettem magam, így fogtam, és így megállítottam, mind a 2 lábam besüllyedt a homokba, majdnem térdig, és megállítottam a 6 fehér lovat, és fogtam a fekete macskát, így a kezembe vettem, és akkor látom, hogy a fekete macskának le van szakadva az alja, a deréktől lefelé, a hátsó lábai,
és kilóg a bele, és vérzik, és, és fogtam ott a kezembe, és mondom neki, hogy mondom, megmentettelek, mondom, nehogy már meghaj nekem itt, kérlek. És így a macska meg így egy kinyiffant. Én meg ott elkezdtem sírni, mondom, ne csináld már, nem azért megmentettelek. Mondom, neked élned kellett volna. És így sírtam, mint az állat, és abban a pillanatban, hogy felültem az ágyamba, és patakokba folyt a könnyem. És 7 éves voltam, és így mondom, úristen, mondom, ez mi volt? Hát én ilyet még nem álmodtam soha. Hú, még most is feláll a szőr a hátamon. És aztán ez volt az álom. Ez volt az én halálom. Mert engem 6 rendőr ölt meg. Ez a 6 rendőr volt a fehér ló. És a fekete macska az pedig én voltam. De ne aggódjatok, itt vagyok. A fehér macska újjászületett. Úgyhogy ezért most itt vagyok, és tényleg nem tudom, hogy mit csinálok, azt tudom, hogy miért csinálom. Azért csinálom, mert küldetésemnek fogadtam azt, hogy a magyarságot egységgé kovácsolom. Mert nekem van ez az élményem. Én megtapasztaltam a halált. A halálon túlon voltam. És onnan visszajöttem. És Isten megmutatta nekem, hogy én ki vagyok. Megtapasztaltam az átmant. Az önvalót. Az igazi énedet. A felsőbb énedet. Ha úgy jobban értitek. És ki lenne a legmegfelelőbb arra, hogy elmondja nektek, gyertek testvéreim, lépjünk szövetségbe, testvériségbe, és valósítsunk meg egy olyan új világot, amit még nem hordott hátán a föld. És ne féljetek, testvéreim, mert nincs mitől félni. Én átéltem a halált. Fájdalmas volt, féltem, de a vége egy ilyen euforikus érzés volt. Így egy csodálatos érzés volt. Ha akarjátok, elmesélem nektek, nem ebben a videóban. Kérlek titeket, hogy írjátok meg kommentbe, ha érdekel. Nagyon nagy sztori, wow. Én majdnem minden ismerősömnek elmeséltem már, mert tudniuk kell, az embereknek tudniuk kell, hogy van élet a halál után. Én megtapasztaltam. És hogy mondjak valamit, ott, abban a dimenzióban én sokkal élőbbnek éreztem magam, sokkal valódibbnak, mint itt, ezzel a bioruhával. Imádom ezt a bioruhát, ne értsetek félre, de tudnotok kell, hogy mi létezünk más síkokban is, más dimenziókban is. És ezért én nem könyvekből, hanem saját bőrömön tapasztaltam mindezt. Szóval én vagyok az, aki ezt
úgy tudja nektek elmondani, hogy első kézből, és nem találom hirtelen azt a szót, de én tapasztalatból beszélek. Szóval nem hivatalos, hanem pedig úgy akartam mondani. Szóval majd eszembe jut. A lényeg az, hogy nem kell félnünk. Nem kell félnünk a politikusoktól, Zorbántól, aki minket riogat. Nem kell félni tőlük, mert csak ugatnak. Ezek a kutyák csak ugatnak. De higgyétek el, ha nem etetjük őket, akkor nagyon gyorsan elkezdenek nyűszíteni. Szóval szeretném, ha a magyar nép felelősséget vállalna, és belépne a küldetésébe. Ezt én most megteszem ezzel a videóval. Mert kiterítem a lapjaimat elétek. Az én szándékaim tisztességesek. Én isteni útmutatásra cselekszem. És nem tudom, hogy mit csinálok, mert ez csak jön innen belülről. Mert tudom, hogy cselekednem kell. Mert az, akinek egy ilyen élménye volt, annak kötelessége elmondani az embertársainak, mindenkinek, a lélek családjának, hogy gyermekeim, testvéreim, gyertek, és valósítsunk meg egy olyan világot, ahol mindenkinek jó, és nem csak a csókusoknak. Mert sajnos ezek évszázadok óta ezeket a börtönöket építetik velünk. A ketreceket, a börtönöket. És mi magyarok vagyunk olyan jóhiszeműek, olyan barátságosak, olyan jóindulatúak, és olyan türelmesek, engedékenyek, hogy majd várjuk, hogy majd ők segítenek. De sajnos ez nem fog eljönni. Ugye a vak is látja, hogy ezek a vezetőinknek hazudott hamis uraságok, ezek nem értünk vannak, nem velünk vannak, és nem is nekünk dolgoznak. Ezek külföldi érdekeket képviselő hazaárulók. Értitek? Elég abból, hogy a fejünket a homokba dugjuk. Ébredjetek fel! Elég volt ebből. Én nem tűröm tovább, hogy ezt tegyék a népünkkel. Szégyen! Az összes szégyen! Eladták a lelküket. El akarják adni a hazánkat. Tönkére akarják tenni a népünket. Én számüzetésben élek külföldön. Csak azért, hogy ők jachtozhassanak, magánrepülőzhessenek, meg kiforgassák népünket a vagyonukból. És átadhassák. Tudjátok kinek. Ugye tudjátok kinek. Ugye tudjátok, hogy miről van szó. Aki nem tudja, az írja meg a kommentbe, hogy nem tudom. Majd segítünk egymásnak. Úgyhogy
Én nagyon sokat kértem a Teremtőt, hogy segítsen. Mert bajban van a népünk. Kérlek, Uram, Teremtőm, segíts! És most már nem csak a népünk van bajban, hanem hazánk is. Ki van száradva, kiszárad a hazánk. Látjátok, mit csinálnak ezek? Kiszívják az életerőt az emberekből, és a hazánkat is tönkre vágják. Ezek nem tisztelnek, nem becsülnek semmit. Semmibe néznek minket, egy ősi népet, akik a szkíták nyelvét beszélik. Szóval ezért úgy döntöttem, hogy saját kezembe veszem az irányítást. Mert senki nem védi meg azokat, akik mély szegénységben élnek. Én tudom, milyen az. Én mély szegénységből jövök. Én nem tudtam gyermekkoromban, hogy vegán vagyok tulajdonképpen, mert csak vajas kenyér volt, zsíros kenyérrel. Meg hébe-hóba tudtunk teát inni, amikor megjött a családi pótlék, és akkor tudtunk cukrot venni, meg citromot, citromlevet. Fú, az már nagy szám volt. És most én nem magamat akarom sajnáltatni, hanem azt akarom ezzel mondani, hogy én közületek való vagyok. Én együtt érzek veletek, mert én tudom, hogy milyen az. Tudom, milyen úgy felnőni, hogy soha életemben nem kaptam semmit a szüleimtől. Egy cipőt nem kaptam. Tudjátok, milyen az, amikor egy gyerek karácsonyra zoknit kap? Hogy legyen zoknia? Hát remélem nem tudjátok meg. De akik tudják, azoknak szeretném üzenni, hogy itt vagyok, itt van a segítség, jövünk, testvéreim. Ne adjátok fel, kérlek, mert nagyon sokan feladják, mert kínozzák őket, sanyargatják őket. Úgyhogy kérlek, testvéreim, ne adjátok fel, mert az nem megoldás. Az öngyilkosság nem megoldás. Én próbáltam. Én még kicsi voltam, 10 éves voltam, amikor először öngyilkos akartam lenni. De szerencsére nem sikerült. Hát nem egy olyan nagy dolog, a konyakést így lassan bele akartam nyomni a hasamba. Ugye nagyon fájt. Mert nem bírtam, a szüleim alkoholisták voltak, és tönkretettek mindent. De később rájöttem, hogy ennek így kellett lennie. Sajnos ők feláldozták magukat. Értem azért, hogy én most itt ülhessek előttetek. És elmondhassam azt, hogy ne féljetek. Ne féljetek, mert nem kell félni. Hiába riogatnak minket háborúval, meg nem tudom, mivel riogat Orbán, meg uszít minket egymásnak. Milyen vezető az ilyen? És mondjátok már meg nekem őszintén. Hát nem egy szégyen. Egy tiszta szégyen ez az ember. Én nem is tudom embernek hívni. Ez egy ember csökevény. Igen, az vagy. Sajnálom, de az lettél. Magadat tetted azzá. És játszhatod a nagymenőt, hogy neked semmit nincs, meg hogy te vagy a legjobb vezető, meg egy géniusz vagy, géniusznak hivatod magadat.
amikor nézd körül, nézd meg az országot. Te vagy a géniusz, aki mérgező akkumulátorgyárakat telepített a kínaiakkal egy víznagyhatalomba. Egy olyan helyre, aminek a világon majdnem, hogy a legjobb híre van. Legnagyobb híre van a gyógyvizeinek, a termálvizeinek, és a szent királyi, az ásványvizek. Hát gondolkozzunk már, és ez hivatja magát géniusznak. Hát akkor én egy félisten vagyok. És igen, hogy most már így mondtam, én bandáztam félistenekkel. Igen. Akarjátok hallani a sztorit? Azt is szívesen elmesélem. Komment. Írjátok meg. És akkor elmesélem azt is egy videóba. De most menjünk tovább. Menjünk tovább együtt. Mert együtt, közösen képesek vagyunk rá. Képesek vagyunk bármire. Bármire, amit csak akarunk. De akkor azt mindannyian akarnunk kell. Elhiszitek ezt nekem? Mert én tudom és hiszem, hogy ez így van. És azt is tudom, hogy hogyan tudnánk ezt megvalósítani. Mert kaptam vízióba olyan városokat, falvakat, amik úgy néznek ki, mint egy sejt. Mindegyik kerek alakú, és a szakralitás alapján épül az infrastruktúrájuk fel. Ezek olyan városok, amiknek funkciói vannak. A házak is gömbölyűek, kerekek az utak, az infrastruktúra, és mindenhol gyümölcsfák vannak. Ezeknek a városoknak van saját gyógynövénykertjük, minden városhoz, faluhoz, lehetőség szerint saját termál vagy gyógyvíz fürdők járnak. Szerves részei. Nagyon babák, olyan király életünk lehetne, de ehhez össze kell fognunk. És mivel én láttam mindezt, és én tapasztalatból beszélek, mert én, most hogy mondjam ezt nektek, én nem vagyok, nem végeztem egyetemet. Szóval nem vagyok annyira tanult. Mindent, amit tanultam, a saját magamtól, autodidakta módon, mint egy szivacs, szívtam magamba a halálon túli élményem után. Mert ugye elkezdtem kutatni, hogy mi ez. Hogy miért van ez, miért történt ez velem. És hogy mi is volt ez valójában, hogyan hagytam el a testemet. Mert ez nem az első testen kívül élményem volt. Volt egy másik testen kívül élményem, ahol csak így simán kiugrottam a testemből. Tudjátok, ismeritek az alvás és az ébrenlét között van egy nagyon vékony határ. És én ezt megláttam, és így pom, kiugrottam a harmadik szememen keresztül a testemből. És így ott álltam az ágyam elejénél, és így nézem, ahogy ott a testem alszik. És így mondom, hogy hát ez meg micsoda. Ilyen még nem volt. 19 éves voltam. És így, ahogy ezt így nézem, mondom, ez így nagyon élő. És így
én megijedtem, hogy mondom, nem, hát én így maradok. És így visszaugrottam a testembe, és felugrottam, és mondom, hát ez meg mi volt? Ilyen is van. És utána azt is elkezdtem kutatni, hogy ez mi, ez egy tudatos álom. Ugye, ugye nagyon sok minden van, amit elhallgatnak előlünk. Igen, ezek a vezetőinknek hazudott hamis urasságok tudatosan elhallgatnak dolgokat előlünk. Kész akarva. Saját maguk generált problémákkal akadályozzák a fejlődésünket. Ez a hajam. A fejlődésünket, igen. Szóval ezért vagyok itt. Mert rájöttem, hogyha fejlődni akarunk, akkor le kell cserélni az egész garnitúrát. Igen. Tudom, ez nem kis feladat. Nem kis fába vágtam a fejszémet. De tudom, hogy nem vagyok egyedül. Tudom és hiszem. Mert érzem. Érzem az erőben, hogy ott vannak ezek az emberek. Ott vannak a vezetőink. Az új szakrális vezetőink. Azok az emberek, akik birtokában vannak az élő tudásnak. És én őket hívom most. Őket hívom, szólítom, hogy gyertek, testvéreim, kérlek, gyertek. Lépjetek ki az árnyékból, a fényre. Fejezzétek be a rejtőzködést, mert eljött a mi fajtánk ideje. Hogy a saját kezünkbe vegyük a jövőnket. És együtt megforgassuk az idő kerekét. De most a jó irányba végre. Képesek vagyunk rá. És pontosan most van az a pillanat, az a történelmi idő, pillanat, amikor erre itt van az idő. És meg tudjuk csinálni. Mert képzeljétek el, hogy megvan hozzá minden technológiánk, és tudásunk, bölcsességünk. Én hiszek a magyarok leleményességében. Mérhetetlen tudásában, és hatalmas bölcsességében. Hiszek Magyarország feltámadásában, és újjászületésében. Hiszem, hogy képesek vagyunk a Kárpát-medencét újra terraformálni. Mert igen, ez a szégyen, aki a kínaiakat behozta, és a kínaiakkal mérgező akkumulátorgyárakat telepítettet, a mi édenkertünkbe, a Kárpát-medencébe, ez a nem normális játszik a Kárpát-medencének a mikroklímájával. Mert a Kárpát-medencének van egy sajátos mikroklímája. És hogyha ezekkel a gyárakkal ebbe belepiszkál, olyan savas esők lesznek, hogy kőkövön nem marad, kipusztul minden. Plusz ráadásul a lítium az egy olyan veszélyes, mérgező anyag, amiből 1 gram belekerül a talajvízbe, vagy netán adja Isten, vagy ne adja Isten, hogy belekerüljön a termálvizeinkbe, a gyógyvizeinkbe. Hát tömeggyilkossá válna ez az ember. És utána ő mossa a kezeit, mert megy ki külföldre, megy Csádba. Az összes milliárdjával, amit a strómanjai nevére iratott, meg a vejének a nevére,
meg a családjának, a pereputjának. Ne értsél félre, nincsen veled bajom. Csak annyi, hogy tönkreteszed az országunkat, a hazánkat, és elzavarod, kiüldözöd a jól képzett, hazafias magyarokat, fiatalokat külföldre. Nézd meg, én is itt vagyok külföldön, számüzetésben. Csak azért, mert nem vagy képes felvállalni a felelősséget. És nem csak te, az összes politikus, az összes egykutya, mindegyik, a globális pénzhatalmak kutyái. És ő nekik dolgoznak. Ezért testvéreim azt mondom, hogy hagyjuk a dagadtat, hagyjuk Petyust, a mi hasznákat. Hagyjuk a globális pénzhatalmakat hátra. És gyertek, együtt menjünk fel a padlásra. Mert képesek vagyunk rá. Képesek vagyunk saját magunktól vezetni, irányítani ezt az országot. És felfejleszteni. Egy olyan új világot vagyunk képesek építeni, amit még nem hordott hátán a föld. És tudjátok, hogy miért most jelentkezem? Azért, mert 2 évvel ezelőtt próbáltam én ezt valahogy, mert éreztem, a lelkiismeretem kiabált, hogy menjél, csináljad! Menjél, mert neked csinálnod kell, mondanod kell! És próbáltam médiumokat, médiát felkeresni, patrióták, meg mi az a másik? Jó van ez így, meg mi az a harmadik, az a 2 srác, nagyon jó műsort csinálnak. Majd eszembe jut. És próbáltam őket felkeresni, de hát nem, egy porszem vagyok, hát ki vagyok én, hát nem próbáltam híres embereket is felkeresni, hogy segítsenek, álljanak a szent cél mellé, de azt vettem észre, hogy senki nem akarja elveszíteni az egzisztenciáját, bemocskolni a nevét, vagy éppenséggel tönkretenni a hírnevét, és szomorú lettem, feladtam, de aztán nem tudtam feladni, mert csak ment, hajtott a lelkem. És mondta, hogy csináljad, menjél, mondjad, mert ott vannak az emberek, ők várnak téged. És most itt vagyok. Mert rájöttem, hogy meg kell csinálnom magam. Mert amikor ezt meg akartam tenni, akkor utána 2 héttel, 3 héttel később belerendültem, mindenkinek írogattam. 3 héttel később berobbant a Magyar Péter. Na mondom, hát most ezzel szemben hogyan tudok én felállni? És olyan hagytam is. De most itt vagyok. Mert hagytam nektek időt. Megnéztétek, hogy Magyar Péter mit tud produkálni. Hát, gondolom már mindenki látja, hogy ez az ember, ez nem értünk van. Ez ugyancsak. Ő mondta maga, hogy be van integrálva a Fideszbe. A családjai, meg mindenki a fideszes. És ő is szívvel, lélekkel fideszes. Hát azt vallotta, hogy neki Orbán Viktor a naprendszerben. Meg hogy milyen nagy iző. Hát ő mindenkit meggyőz mindenről. Hát persze, mert hazudni tud. Hát ez a dolog, a politikus, erre képezték ki. A Soros bácsi, ugye, aki még bevállalta azt is, hogy jó lesz én, majd szidja engem. Úgy, mint most Magyar Péter is. Az Orbán nem jó, meg minden, azt gondolom, higgyétek el nekem, amikor hazamegy, akkor felhívja, hogy na, jó, csináltam, láttad? Na, ügyes vagyok. Jó van, pötyikém, Petty. Én csak úgy hívom, ő a Petty. Aki pöttynek hazudja magát, hogy pont lehessen. Pont ő akar lenni a miniszter. Hagyjuk már. Hát ilyen emberek nekem nem kellenek. Én nem akarok ilyen embereket látni azokban a bársonyszékekben. Ő nem érdemli meg. Alkalmatlan. Emberileg. Én olyan embereket akarok azokban a fontos
székekben, bársonyszékekben látni, pozícióban, akik erre születtek. De ő csak egy hosszan elmaszatolódott folt. Ezt jegyezd meg, Magyar Péter. Ez vagy te. És ennyit mondtam rólad, ennyi volt rólad, mert nem akarok többet beszélni rólad. Mert kár pazarolni a szót. Szóval azért vagyok itt most, mert már mindenki rájött, hogy ő nem értünk van. Ugyancsak, ahogy a többi sem. Ezért azt mondom, testvéreim, most mindenkinek a tyúk szemére taposok, és nem érdekel, de az egész garnitúrát le kell cserélnünk. Az egészet. És én erre kitaláltam, mert sokat gondolkoztam, hogy ezt hogyan tudnánk megcsinálni. És én erre kitaláltam, hogy rendszerváltás. Mindenki rendszerváltást akar. Hát akkor váltsunk rendszert. De akkor az egész rendszert meg kell változtatni. És én kitaláltam egy új rendszert. És az új rendszer az, hogy hívjuk életre a bölcsek tanácsát. Azokat a legokosabb magyarjainkból álló bölcsek tanácsát, olyan emberek, akik tudósok, professzorok, géniuszok, tisztánlátók, tisztánérzők, médiumok, gyógyítók, sámánok, táltosok, spirituális tanítók, vezetők, olyan emberek, olyan tisztaszívű, igazhitű, hazafias magyarok, akiknek birtokában van az élő tudás. Akik arra születtek, hogy ezt az országot, a hazánkat felvirágoztassák. És visszatereljék népünket a szakralitás által kijelölt helyes útra. Elhiszitek nekem, hogy ők léteznek? És én őket hívom. És titeket, kedves testvéreim. Titeket hívlak, mert nélkületek ez nem fog sikerülni. Én itt mondhatom, meg beszéltek erről, de amíg nem álltok mellém, nem álltok a szent cél mellé, ne is mellém álljatok a szent cél mellé, hogy megvalósítsuk az isteni tervet. Az isteni terv az pedig az, hogy egy paradicsomi világot építsünk, egy édenkertet, ami a Kárpát-medence, az édenkert. Mert az Isten nem egy börtönbolygót tervezett nekünk. Ezt ők tervezték, ők szervezik. Évszázadokon át építetik velünk. Generációról generációra veszik el a szabadságunkat. Teszik tönkre az életünket, veszik el azt a tudást, ami segíthetne azon arra, hogy túléljünk, hogy önfenntartóak legyünk. Ezek a városok, ezek a falvak, ezek önfenntartóak, ahol nem fizetünk semmit, nem fizetünk se vizet, se villanyt, se lakbért, se csatornadíjat, se hitelt, nem kell házat venni, mindent magunk építünk, magunknak, magunktól, magunkért. Elhiszitek ezt nekem? Hogy egy igazi arany életünk lenne? Ez az Aranykor projekt. És én ezt akarom megvalósítani veletek együtt, közösen. Segítetek nekem? Mert én számítok rátok. Számíthatok rátok, testvéreim. Kérlek, mondjátok, hogy igen. Kérlek, mondjátok, hogy velem vagytok, a szent cél mellé álltok. Nagyon szépen kérlek, gyertek. Képesek vagyunk rá. Én azt akarom, hogy a mi népünket és az országunkat, hazánkat vegyük ki. Ki akarom tépni a
a globális pénzhatalmak, globális elit markából, karmai közül, a szexiszek, szexiszek. Láttátok mi az a fekete gyémánt? Ez a bábfilm, majd belinkelem ide alulra. Ott vannak ilyen keselyű alakú olyanok, mint a politikusok, ezek az elitek, mint a Rothschildok, meg a Rockefellerek. Szóval ezektől szeretném megmenteni a népünket. De ez szükségem van rátok. És ne féljetek. És gondoljatok az őseinkre. És gondoljatok az új generációkra. Mert én őértük is felszólalok. Azokért, akik mély szegénységben vannak. Azokért, akik gyengének érzik magukat a döntéshez. A döntéshez, amit felelősséggel kell meghozni. És legfőképpen azokért, akik még meg se születtek. Kérlek, segítsetek nekik. Ne nekem, mert én nem számítok. Itt az ükunokáinak az ükunokái számítanak. Hogy ők is magyarul beszélhessenek. És legyen nekik is egy szabad ország, egy haza, ahol magyarul beszélhessenek, és egy önfenntartó társadalomba élhessenek. Egy jóléti államba. Én ezt akarom felépíteni veletek. És ezért vagyok itt. És úgy döntöttem, hogy igenis felállok, és elétek állok, és elmondom ezt. Mert úgy érzem, hogyha én ezt megtettem most, és hogyha felállok, akkor ugye lesz egy stabil pont, és akkor köré rendeződhetnek azok az emberek, akik hasonlóan gondolkodnak, akik ugyancsak egy jóléti államban akarnak élni, és ugyancsak szeretetben, boldogságban, békességben, igazságban akarnak élni. De ez össze kell tartanunk, egységet kell felmutatnunk. És ezért vagyok itt. És szeretném, hogyha most mindannyian elgondolkoznátok ezen, és tudom mindenki, aki ezen gondolkozott már, tudom, hogy ismertek olyan embereket, akiket szerettek, tiszteltek, becsültök, és tudjátok, hogy az élő tudás a birtokukban van, hogy küldjétek el nekem a lenti e-mail címre ezeknek az embereknek a névsorát, és én, ha több mint 100 embernek a névsora beérkezik, akkor hazamegyek, és országjárásba fogok, és mindegyiket felkeresem egyesével, és felkérem őket, felszólítom őket, hogy jöjjenek és lépjenek testvériségbe, egységbe, szövetségbe egymással, és hívjuk életre a bölcsek tanácsát. Mert én hiszek ebbe a bölcsek tanácsába. Akartok rendszerváltást? Akkor gyertek, csapassuk neki! Itt van ez az én ötletem. Ha neked jobb ötleted van, hallgatom. Meséld el. De nekem ez minden összefügg mindennel. És hogyha arra gondoltok, hogy ezeket a városokat, falvakat nem tudnánk megépíteni, akkor felejtsétek el, mert tévedtek. Ti mindannyian tévedtek, mert képesek vagyunk rá. És elmondom nektek, hogy ott van a pénz, ott van a rengeteg vagyon, a nemzet vagyona, kincsei, ott van az oligarcháknál, a strómanoknál. Ők mindezt megőrizték számunkra, hogy abból elindulhassunk, és felépíthessünk egy új világot. Szóval, testvéreim, gyertek! És hogyha ez még mind nem volt elég, akkor hallottatok arról a sztoriról, hogy a bőrzsöny tele van arannyal? Hát szerintem ezért is akarnak mindenkit elüldözni, hogy azt megkaparinthassák, mert azt tudják, hogy az a népé.
És én ezt nem hagyom. Azt akarom, hogy azt mi bányásszuk ki. És abból a pénzből egy olyan világot tudunk felépíteni. Képzeljétek el, hogy ilyen sejtalakú falvak, meg városok vannak mindenhol, nincsenek autók, és az állatoknak külön rezervátumok vannak, és mindenhol gyümölcsfák, nincsenek, az összes összeszerelő üzemet bezárjuk, az akkumulátorgyárakat lebontjuk, és gyógynövénykerteket, állami gyógynövénykerteket telepítünk mindenhová, újra Kender nagyhatalom leszünk. Tudtátok, hogy a Kenderből több mint 55 000 féle terméket lehet gyártani? Készíteni? Ruhákat, cipőket, minden. Új kultúrát szeretnék, hogyha kitalálnánk. Szeretném, hogyha mindenki úgy érezni, hogy ez az ő országa. Kitaláltam egy applikációt, amivel tudnánk szavazni is, ahol mindenki a regisztráció után elmondhatná, hogy ő milyen országot szeretne, milyen országba szeretne élni, milyen országot álmodott. És egy olyan rész is lenne, hogy ő mit változtatna meg most. Mert Japánban van ez a második világháború után, vagy hát a világháború után, a japán cégeket fel kellett fejleszteni, és kitalálták, hogy minden dolgozó minden nap adhat valami tippet, tanácsot, hogy mit tudnának jobban csinálni. És én azt találtam ki, hogy ezt átültethetnénk ebbe az applikációba, hogy mindenki minden nap adhat a tanácsot, hogy hogyan tudnánk jobbá tenni. Mert ugye kiszárad az országunk, nekünk új csatornákat kell ásnunk, telepítenünk. De meg tudjuk csinálni, ez a lényeg, hogyha összefogunk, akkor megcsináljuk. Tudtátok, hogy Hollandiában a világháború után, azt hiszem az első világháború után, mindent lebombáztak, de csontra. És az embereknek nem volt más választásuk, újjá kellett építeni az országot. És mindenki dolgozott, a férfiak, a nők, a gyerekek, a lovak. És ebben a folyamatban a nép egységgé kovácsolódott. És én ezt szeretném ugyancsak átültetni, azért szeretnék új városokat építeni, hogy ebben az egységben összekovácsolódnánk, újra bíznánk egymásban, szeretnénk egymást, és mosolyogva, vidáman csinálnánk, mert magunknak építjük, magunkért, és magunktól. És higgyétek el, ez egy olyan gyönyörű folyamat lenne, és mindenki az államnak dolgozhatta, nem kellene cégekbe dolgozni, meg annyira gyönyörű életünk lenne. Mert persze az elején, mert az első pár év, az első 3 év szerintem egy kicsit húzós lenne, de biztos vagyok benne, hogy kapnánk külföldi segítséget az élelmezésben. De utána, mivel egy élelmiszer mezőgazdasági nagyhatalom voltunk, jobban mondva, ezért szerintem 3 év elég lenne, hogy már produkáljunk annyit, hogy életbe tartsuk etessük a népet, minket, magunkat. És lebontanánk az összes falvat, először a falvakat, kis falvakat telepítenénk, építenénk, és utána nagyobb városokat is lebonthatnánk. És ezzel ugye segíthetnénk a mikroklímát, és ezzel újra terraformálhatnánk a Kárpát-medencét. Plusz az újra terraformálásában úgy gondolom, hogy nagy szerepet játszana a Kender és a család. Nézzetek utána, de én is, ha kell, belinkelek pár dolgot. Szóval nagy terveim vannak, nem a levegőbe beszélek. Komolyan mondom. Annyi kell, hogy fogjunk össze. És akkor ezeket a vezetőinknek hazudott hamis uraságokat szépen a börtönprogrammal elszállásolnánk mindenkit, az ügyészséget, a ügyvédi kamarát, mindenkit. A rendőröknek, a katonaságnak pedig azt üzenem, hogy tudom, hogy nem volt mit tennetek, nem volt más választásotok.
Ezért nagyon is tudom, hogy meg kellett tennetek, amit megtettetek. Megbocsájtunk nektek. Higgyétek el, tudom, mert nem volt más választásotok. De most már tudjátok, hogy van más választásotok. Úgyhogy gyertek, testvéreim, álljatok a szent cél mellé. Mert a ti segítségetekkel ezt a folyamatot felgyorsíthatjuk. Úgyhogy nagyon szépen kérlek, hallgassatok a szívetekre, és ne a pénztárcátokra, mert van jövő. Van egy olyan új jövő, ami mindenki számára jobb, és élhetőbb. És nem kell mások hátsóját nyalni. Oké? Számítok rátok. Számíthatok rátok? Akkor gyertek, testvéreim! Gyertek mindannyian! Gyertek! És valósítsuk meg a közös céljainkat, álmainkat. Nem csak az enyéimet, mert én most kiterítettem a puzzle darabjaimat. De azt szeretném, hogy tegyétek mellé a ti puzzle darabjaitokat is. És akkor így sokkal nagyobb képet láthatnánk. És megvalósíthatnánk mindenki álmát. Ezért is van az applikáció, hogy mindenki adjon tanácsot, hogy mit csináljunk, hogyan csinálhatjuk jobban. Mert mindenki szava számít. A te szavad is számít, testvérem. És szeretném a cigányságot is integrálni jobban, sokkal jobban, mert ők is tudnak valamit, ők is jók valamiben. Őtőlük is tanulhatunk, és ők is emberek. Nem azt akarom, hogy ne hagyjunk hátra senkit. Ne úgy, mint engem annó, mert engem is hátrahagytak. De ez volt a szerencsém, mert mindig talpra álltam. És mindig kértem a Teremtőt, a Jóisten, mondom, kérek, segíts nekem, hogy megoldjam ezeket a problémákat, mert rengeteg szenvedésen mentem keresztül, és mindig kérdeztem, rágtam a fülét, mondom, mi ez? Miért kell nekem ezen keresztül mennem? De hála Istennek, hogy elhittem az elején, hogy én valami nagy dologra születtem, és ezért mindig felálltam, és tudtam, hogy valami nagy dologra születtem, és hogy meg kell csinálnom, mert ez csak valami teszt, valami tanítás, valami lecke, ahol én erősebb leszek. És úgy is lett. És most itt vagyok. És most itt vagyok előttetek. Itt állok, látjátok? Vagyis ülök. Látjátok, testvéreim, szemetekkel. Látjátok, feleim, szümtükkel, mik vagy muk. És a púrsz homua, vagy muk. Mennyi miloszban teremtevé elevé. Tovább nem tudom, de legyen szeretet. És egység. Még tudnék órákat mesélni erről, de úgy gondolom, hogy egyelőre ennyi elég. Talán így is túlságosan megnyitottam azt a csapot, mert nagyon sok dolog van még. Tényleg rengeteg dolgon átestem, és szeretném megosztani veletek. Szeretném, hogyha egy nyitott könyv lennék számotokra, hogy lássátok, tudjátok, hogy igen, vannak dolgok, amikről nem is tudunk, és nem is akarják, hogy tudjunk. Rejtik, tiltják. És ezért vagyok én itt. Mert én tapasztalatból beszélek. Mert én mindig először megtapasztaltam a dolgot, és utána kezdtem utána nézni, mondom, micsoda, mi történt velem? Hogyan hagyom el a testemet? Hogyan tudok kiugrani? Mi volt az? Mi volt a halálon túl? Tényleg azt majd elmesélem, az egy nagyon jó sztori. És voltak álmaim. Na, ezt egy álmot még elmesélek. Volt egy ilyen lucid dreamem, tudatos álmom, amikor ez az utolsó, ígérem,
Um, volt a családom, és még nagyon sok ember, akik összegyűltek, és azt akarták, hogy menjünk el valahol, mert már nem volt jó ott. És fogtam őket, és elvezettem őket egy, egy, egy völgybe. És ebben a völgyben megtaláltuk a völgyet, amikor átvágtunk a hágon, a hegyeken, és megtaláltuk a völgyet, és csodaszép volt. És mondtuk, hogy oké, itt letelepedünk. És mondták, hogy na hát, de oké, hát akkor építsünk házakat. És ugye én mindig segítek mindenkinek, én vagyok az első, aki ugrik, segít, és én mondtam nekik, hogy én segítek mindenkinek felépíteni a házukat. Segítettem a családomnak, a rokonoknak, a nagybátyáméknak, meg idegeneknek, mindenkihez mentem, mindenkinek segítettem, ez nyár volt, tavasz, nyár, és mindenkinek segítettem, és így már felépítettük a házakat mindenkinek, és elkezdett ősz lenni, és tél volt. Megjött a tél, elkezdett hideg lenni, hamar sötétedett, és így mindenkinek segítettem, az utolsó házat is felépítettük, és elkezdett hideg lenni, és akkor vettem észre, hogy hoppá, hát nekem nincsen házam. És így pánikoltam egy kicsit, mondom, körbejárok, hát mindenkinek segítettem, körbejárok, hát segítsenek ők is. És így mindenhova bekopogtam, kinyitották az ajtót, bent meleg volt, ettek, meg mit tudom én, és mondták, hogy hát ne arra, hogy sajnos nem érek rá, én a családdal vagyok. Meg hogy nem érem, mentem tovább, kopogtattam, mondják, hogy ne haragudj, pont eszünk, és akkor kopogtattam, de senki nem akart segíteni, hogy felépítsük az én házamat. És akkor mondom, jó van, nem érdekel. Akkor felépítem magamnak. És felépítettem a házat, de akkor már nagyon tél volt, már esett a hó, már nagyon hideg volt. Sikerült, felépítettem a házat, már ott volt a ház, és fogtam, már szállingozott a hó, fogtam, bementem a házba, becsuktam az ajtót, és körülnézek, és mindenhol üveg volt. Minden 4 fal tükör volt. Mindegyik tükör volt. És így nézek, mondom, hát ez meg micsoda. És ahogy ezt észrevettem, hogy ez tükör, fogtam, beültem a szoba közepébe, és így beültem, és elkezdtem meditálni. És ez volt az álom. És utána tudtam, hogy felébredtem, és olyan jó érzésem volt. Tudtam, hogy jó lesz. Akármi is lesz, a vége jó lesz. Úgyhogy legyen ez a végére. Szeretlek titeket. Akárkik is vagytok, akármerre is vagytok. Szeretlek titeket. Tényleg. Tiszta szívemből. Annyira büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok. Mióta itt külföldön élek, azóta tudom, hogy mennyire csodálatos a nyelvünk. És hogy micsoda ősiségünk van. Meg hogy mennyire ősiek a magyarok. Annyira szeretem, hogy magyarnak születtem. Hát legyen ez a végére. Köszönöm, Atyám. Szeretlek téged. Legyen áldott léted, legyen áldott fényed. Én örökkön örökké szeretni foglak téged. Köszönöm, testvéreim. Köszönöm, hogy meghallgattatok, és köszönöm, hogy ha megosztjátok ezt. És szeretném, hogyha egy megosztás cunamival megajándékoznátok engem.
vagyis hát ezt a szent célt, hogy mindenhova eljusson ez. Mert én hiszek bennetek. Tudom és hiszem, hogy képesek vagyunk rá. Hát akkor a legközelebbi viszontlátásra.